srácok! Igazából holnap lesz kereken egy hónapja, hogy teljesült az álmom, és lett egy jogosítványom, és elkezdhettem motorozni. Ez igazából legfőképpen a szüleimnek köszönhetem. És gondoltam, hogy ha már jutottam idáig, akkor csinálok a motoromra egy videót, szóval csak kíváncsi, hogy milyen motorral megyek, nézd végig a videót. Nos srácok, ez egy Aprilia RX 50-es. Folytás az igazából van benne, de gyorsan nem megy, szóval ilyen 50-40, szóval ilyen 50 körül megy, 60-at is azért bírja, de ezt azért nem szeretem a 60-nal húzatni, mert úgy azért már ezek rendesen a léc. Na szóval ugye ott tartottunk, hogy nem szeretem 60-nál nagyon húzatni, 60-ig nagyon húzatni kicsikét, hiszen ott már azért rezeg rendesen az egész mindensége, de hát igazából együtt kell vele tudnom élni. Ez van, igazából motorom van, de ez én életem legnagyobb problémája, hogy a motoron rezeg még 60-nál. Nos srácok, igazából amit még tudni kell előre a motorról, hogy ugye nekem tök mindegy volt, hogy milyen motorom legyen, milyen márka. Teljesen mindegy volt, nem vagyok márkabuzi. Leszorom, hogy milyen márka. Enduro motor legyen, enduro vagy szupermotor legyen. Ez igazából egy enduro motor. Igazából veszek rá egy SM-szettet és szupermotorvá tudom csinálni. Szóval nem nagy tudsz. Fejlesztések, tuningok nincsenek rajta, még. Majd szeretnék rá tuningokat, elég sokat. Még nem tudom, hogy milyeneket pontosan, de kicsit akarom növelni a sebességét. Na de viszont ez a motor úgy került hozzám, hogy január 8-án, vagy nem, júni, milyen tök mindegy, 8-án én megszereztem a jogosítványomat, sikeres forgalmi vizsgát tettem. Ez az! És akkor igazából nekem volt már egy motorom. Nem ő, hanem a Derby, de bevágok ide egy képet, oda-arra az üres részre, hiszen azért volt a Derby, mert az volt az első motorom. Az tényleg az első volt, ami nem egy robogó volt. Imádtam, tényleg imádtam. Legálisan nem mentem vele, csak 5 métert körülbelül, de imádtam. És meglett a jogosítványom, és akkor utána elmentem az okmányirodába, megcsináltattam a jogosítványt, stb. Tudjátok, az ilyen okmányos cuccokat megcsináltuk hozzá a szüleimmel, meg én is, amit muszáj voltam. És akkor utána én úgy voltam vele, mondom, megmutatom az drága nővéremnek, hogy meglett a jogsim. És hogyan tudod megmutatni, hogy megvan a jogosítványod? Elmész a motorral oda. Nem sikerült. Fölültem a motorra, berúgtam, nem. Mágdaláló hang, beindul, atomhangos volt, és indult is. Egyben elindultam, lefulladt valamiért. Mondom, mi van veled? Lefulladt még egyszer, állandóan lefulladt, és utána pedig, mikor beszerettem volna rúgni, a berúgókar letörött róla, és ki tudja, hogy milyen problémái voltak, ezért inkább úgy döntöttünk, hogy vásárolunk egy másikat. Ebből a vásárlásból született meg ez az Aprilia RX 50-es, ami itt látható mögöttem. Folytással van benne, elektronikai folytás, és azt hiszem a kipufogóban is van folytás. Szóval nem egyszerű dolog ezt kivenni belőle. Tehát úgy voltam vele, hogy tök mindegy, megoldom. És akkor jutott eszembe, hogy hát mondom, elviszem, megtuningoltatom valakihez, csak rájöttem, hogy nekem nincsen pénzem tuningra, ezért marad gyári. Szóval igazából ennyi történt. De röviden amúgy ennyi a sztoria, de a jogosítványomnak, meg a motoromnak, hogy miért. Na de viszont a videó lényege, beszéljünk róla. Na srácok, visszatérve igazából a motorra, ugye Aprilia RX 50-es, nem tudom, már mondtam, biztos, hogy mondtam. Igazából egy teljesen jó motornak mondanám,
De inkább azt akkor választ ezt az Aprilia RX-50-et, hogyha te nem az vagy, aki a száguldás érdekel, mert száguldás, 50-esen nem fog száguldozni sehova, hogy én legálisan. Hát igazából ez egy tökéletes motor, voltam már vele egyszer terepen, nagyon jól bírta, szóval, hogy fogyasztásba is perfekt, összes 50-esnek köze amúgy. Hogyha egy gyorsabb motor szeretnél, akkor pedig vegyél Derby Senda 50-es. Vegyél egy Derby Senda 50-es. Igazából röviden srácok, ennyi volt ez a mai videó. Ha tetszett, akkor iratkozzatok fel, köljétek meg a like gombot. A videóban találkozunk. Szevasztok!